Sziasztok! Megnézzük, hogy mire vágyik a szeretett személy veletek kapcsolatban, milyen gondolatai vannak, milyen érzései vannak irántad, és egyáltalán mire számíthatsz tőle a következő néhány napban, egy hétben. Úgyhogy lássunk is hozzá. Megnézzük, hogy mire gondol ez a szeretett személy veled kapcsolatban. Lássuk, hogy milyen gondolatai vannak rólad, veled. Mit gondol ő? Ez a személy mit gondol? Ez megint egy rövidnek tervezem. Remélhetőleg úgy is alakul majd. Hát egyrészt nagyon értékesnek gondol, nagy kincs vagy az ő életében. Úgy gondolja, hogy egy valódi ajándékot kapott ő általad az élettől, ugyanakkor pedig tele van kétséggel, bizonytalansággal, félelmekkel a kapcsolatotokat illetően. És nem csak ezt illetően, hanem az ő hozzáállásával összefüggésben is vannak benne bizonytalanságok, aggályok, problémák, amiket így a gondolataiban megél. És akkor megkérdezzük itt, hogy mi ez a féltékenység, mitől fél, vagy milyen félelmei vannak veled kapcsolatosan. Miért? Még megkérdezem. És akkor a bírót is megkérdezem, hogy azzal mit tudunk meg. Úgy tűnik, hogy a félelmeket az okozza, hogy attól fél, hogy megváltoznak benned, vagy ő benne, hát inkább szerintem benned, megváltoznak azok a lelki hozzáállásod, az ő hozzávaló hozzáállásod megváltozik, és megszűnik tulajdonképpen, mert úgy látszik, hogy ő rád úgy gondol, mint az ő szeretett társára, vagy az ő ideális nőjére, arra a nőre, aki az ő álmaiban megjelenik. Ugyanakkor a bizonytalanságot pedig lehetséges, hogy egy másik nő okozza, aki az ő életében nagyon domináns szerepet tölt be, de az is lehetséges, hogy ez a másik személy, az az édesanyja, aki olyan tanítással áldotta meg őt, ami arra készteti, hogy ő ne érezze magát elégnek hozzád, ne érezze magát elég jónak, vagyis hogyha egy ilyen álomszerű kapcsolat létrejön az életében, arról ne higgye el, hogy az őt megilleti, hanem azt gondolja, hogy akkor ez egy álomkapcsolat, és ez nem valóság. És akkor még itt a bosszúságra rá kérdeznék, hogy mi ez a bosszúság itt, mit tudhatunk meg erről? Hát olyan, mintha mindennek dacára, hogy milyen ellentmondásos érzések, gondolatok vannak ő benne, annak dacára, hogy esetleg mit akar, vagy mit próbál ez a harmadik személy itt benne elültetni, vagy múlt időben is esetleg, hogy mit tapasztalt, vagy mit tanult ő benne. Nagyon nagy a vágy és a remény arra, hogy itt lesz valami új, valami megújulás az ő életében. Persze ez nem olyan könnyű elfogadni, tehát ha belegondoltak, hogy ő mondjuk egy ilyen körülmények között nőtt fel, hogy ő nem elég jó, nem alkalmas arra, hogy ő neki az álmai valóra váljanak, és ehhez képest ő mégis azt gondolja, hogy lesz itt remény, vagy van itt remény, lesz itt vágy, lesz itt új kezdet, akkor az időről időre egy összecsapást eredményez az ő gondolataiban, és
ez így meg is nyilvánul. Tehát, és itt most teljesen figyelmen kívül hagyom azt a lehetőséget, hogy itt a házasság egy másik kapcsolatot jelent, mert az is lehetséges, van, akinek esetleg annak szól, és emiatt vannak benne ezek a önmarcangoló viták, de ettől függetlenül a lényeg ez, és most az ő gondolatait, a veled kapcsolatos gondolatait nézzük, hogy ő benne van irántad, vagy az irányodba remény, vágy, egy újrakezdésre, egy megújulásra, ami viszont hát nem egy egyértelmű, vagy nem egy könnyű út lesz. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit érez irántad, milyen érzésekkel van ő irányodban. Már az előbb ugye kijött már az a szerelmes nő lapja, aki a mindenek felett álló, minden nő fölött álló nagy nőt jelenti a számára. De megnézzük, hogy milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek veled kapcsolatban. Mit érez ő irántad? Erre vagyunk most kíváncsiak, erre kérnénk most lapot. Mit érez ő irántad? Mit érez ez a személy irántad? Hát, nagyon-nagyon elkötelezett. Ezt az előbb is láthattuk már, hogy mindannak dacára, amit ő eddig megtapasztalt, vagy ami ilyen körülmények között van, vagy ahogyan felnőtt, ő mégiscsak nagyon elkötelezett az irányodba, és itt érdekes mód megint azt mutatják a lapok, hogy mindegy, hogy ez a harmadik személy, ő mit mond neki, ettől függetlenül ő neki úgy tűnik, hogy a hozzád való viszonya az egy nagy átalakuláson megy keresztül, mert ez a nagy kincs, amit te jelentesz az ő számára, az a sokkal csábítóbb, az sokkal fontosabbnak tűnik az ő életében, mint az, amit esetleg ennek a harmadik személynek a befolyása jelent. És akkor megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg itt a hűségről. Milyen bővebb információt kapunk, kihez, mihez hűséges, vagy hogyan hűséges ő hozzád. És az özvegyasszonyra is kérnék szépen. Annak ellenére, hogy úgy tűnik, hogy nagyon ritkán tudtok találkozni, vagy egyáltalán nem, ő mégis kitartóan reménykedik abban, hogy ezek a találkozások meg lesznek, vagy megmaradnak, vagy több lesz belőlük. Kitartóan a hite abban, hogy a sors támogatja mégis valahogyan ezt a találkozást, és úgy tűnik nekem, hogy itt az a harmadik személy tényleg nagyon nagy hatással lehet rá, hiszen az jött ki, hogy ő tulajdonképpen fél ettől a harmadik személytől, annak a lelki terrorjától, vagy a lelkét befolyásoló megnyilvánulásaitól fél leginkább, és ez mondjuk lehetséges, hogy ez őrá nagy hatással van, de akkor megnézzük a halált, arra kérnék szépen a halálra, hogy hogyan fog ez változni. Hát egyes esetekben elképzelhető az, hogy ennek a szeretett személynek az életében következik egy olyan periódus,
amikor az ő otthonában, ahol ő otthon van jelenleg, ott meglehetősen nagy viták, veszekedések fognak történni, úgymond kiborul a liszt, és méghozzá az égi energiáknak a támogatásával, vagy annak a hatására. Tehát vannak olyan helyzetek, ugye például amikor arról beszélünk, hogy karmikus kapcsolatok, tehát vannak olyan kapcsolatok, illetve mindegyik kapcsolat azért jön létre, hogy valamit megmutasson nekünk. És amikor beleragadunk egy kapcsolatba, amikor nem tudunk tovább lépni, amikor nem ismerjük fel, hogy mi az, amit ebből nekünk meg kellett volna tanulni, vagy lehet, hogy felismerjük, de nincs meg bennünk az erő, a bátorság, vagy mondjuk a komfortzónánk, a szokásaink, a ragaszkodásaink erősebbek attól, hogy hogy lezárjuk már azt a életszakaszt, azt a karmikus kört, amit azzal megéltünk. No, akkor elképzelhető, hogy beleszólnak az égi energiák, és itt én ezt érzékelem, hogy sok esetben ez fog történni, hogy az égi energiák valamilyen olyan eseményeket indítanak el, amelyeknek ez lesz a következménye, hogy ahol ő van, ott nagy viták, nagy veszekedések, és sok minden negatív dolog fog történni, aminek az lesz a következménye, hogy ő, amit itt mondtam, tehát hogy ő megváltoztatja a hozzáállását ehhez a harmadik személyhez, illetve az egész szituációhoz, ehhez a félelmeihez, mert úgy látszik, ugye, amit mondtam, hogy ő benne egy mélységesen mély félelem van ez iránt a személy iránt, vagy egy körülmény iránt, amiben van, ez nem csak személyt, hanem körülményt is jelölhet, és lehetséges, hogy ebbe az irányba segítenek be az égi energiák, hogy végre le tud már győzni, vagy le tudja már győzni azt, ami őt megakadályozza, hogy a birtokába jusson ez a kincs, ez az ajándék. Ehhez viszont meg kell történnie mindannak az átváltozásnak, amit itt a halál napja mutat. És úgy tűnik, hogy ugye te vagy a kincs, akire úgy gondol, mint az élete kincsére, mint a nagy ajándékra, és ahhoz, hogy hozzád jusson, ahhoz ennek meg kell történnie. És nagyon sok esetben gondolom, hogy lehet ilyen szituáció, amit produkál az élet az ő életében, vagy a sors az ő életében, az égi energiák. Ez nem jelenti azt, hogy például ez nyilvános lesz. Nem jelenti azt, hogy ezt ti vagy bárki más látja, hogy mi megy ott végbe. Nem biztos, hogy látjátok, hogy micsoda veszekedések, micsoda terror, micsoda lelki elnyomás van a másik életében, de ettől függetlenül lehet ilyen. És akkor itt megjegyezném azt is, hogy vannak olyan személyek, akik mondjuk a szeretett személyed is, vannak olyan szeretett személy, aki ő maga ennek a terrornak a kiváltója. És itt ezt én szépen kérek mindenkit, hogy ezt úgy vegye külön az érzelmeit is, a tisztánlátását, a szemüvegét cserélje le egy tiszta látásmódra, mert van, amikor, és főleg akkor, amikor így, ha szapuljátok a másik szemét, akkor valószínűleg erre okotok van. Ugyanis akit úgy tudunk szeretni, ahogy ő van, a maga problémáival együtt, azt nem szapuljuk. Azt egyszerűen csak szeretjük. És amikor már elkezdjük így az ő negatív dolgait látni, csak nem akarjuk látni, akkor elkezdjük szapulni is. Vagy pedig látjuk mi azt, hogy mit művel velünk ez a személy,
de nem akarjuk látni, mert valamiért ragaszkodunk ahhoz a kapcsolathoz, akkor is érdemes elgondolkodni azon, hogy mi történik itt, és akkor a ti életetekben történhetnek ilyen isteni leckéztetések, hogy úgy mondjam, amiből föl kell ébredni, aminek az a célja, hogy ébredjetek fel és lássátok másképpen. Tehát most ez így valahogy úgy jön, hogy ő neki sok esetben a szeretett személyednek kell ezen átmenni, és jó néhány esetben akár nektek kell ezen átmenni, és itt javaslom, hogy ne küzdjetek ellene, hanem adjátok meg magatokat, ha már ilyen bekövetkezik, mert azért jönnek ezek a tanítások, hogy meglássuk. És amikor felvetődik valakiben az, hogy miért kapom ezt, vagy miért történik ez a sok minden, akkor a következő kérdés az legyen, hogy és ebből nekem mit kellene észrevenni? És akkor itt mindig ez a kérdés, hogy mit kellene észrevenni, mert biztos, hogy valamit észre kellett volna már korábban is venni. És neki is tehát őt is ez az út vitte ide ehhez a szituációhoz, ami itt következik az életében, és nektek is. Jó, akkor tovább megyünk, és megnézzük azt, hogy mire számíthatsz tőle a következő 1-2 hétben, mi az, ami mire számíthatsz tőle te, ettől a szeretett személytől, fog-e irányodva bármit lépni, fog-e tenni. Tehát ez a szeretett személy, a néző, mire számíthat ettől a szeretett személytől? Erre kérnénk szépen. Mire számíthat a néző a szeretett személytől a következő néhány napban, 1-2 hétben? Mire számíthat? Azt mutatják a lapok, hogy egyes esetekben a távolság nőni fog köztetek, azért, mert mondjuk őt más munkahelyre kell mennie, vagy megváltozik a munkahelye, de lehetséges, hogy például annak, amit az előbb láttunk, hogy őt szembesíti az élet a dolgaival, ezt ő hát másképp reagálja le, mint ahogy azt ott abban az adott helyzetben szeretnék az égiek, és ez mondjuk tőled eltávolítja. Ezt érzem kevesebb lehetőségként. A többi lehetőségnél azt gondolom, hogy úgy lehetséges, hogy beszélgetés, tehát a kommunikáció fog egy kicsit felturbózódni köztetek. Ha eddig nem volt, akkor talán lesz kommunikáció, ha kevés volt, akkor a mennyisége vagy a jellege fog megváltozni. Minden esetre ez a személy nagyon elgondolkodik a kettőtök kapcsolatán, illetve magán azon, hogy kihez vagy mihez hűséges ő. És akkor itt most az utazásra kérnék szépen, mert az valamilyen cselekvésre utal, és erre vagyok kíváncsi, hogy nagyon ritkán szokott kijönni cselekvésre utaló, hogy az utazásra mit tudhatunk meg. Mi lesz az a... Néhány esetben azt jelenti, hogy annak ellenére, hogy távolságban köztetek lesz találkozás, mert ő benne az irántad való vágy az erősebb, vagy felerősödik, és ugyanez ellentmondásba keveredik saját magával, mégis megtörténik. Más esetben viszont csak annyit jelent, hogy megindulna ő, de nagyon, de lebeszéli magát róla, vagy csak egyszerű kommunikáció lesz belőle. És a gondolatoknál szeretnék még kérni.
Hát igen, a reménye, a reménykedés az megmarad benne, reméli, hogy újra indulhat köztetek a szerelem, reméli, hogy ez ebben változás történik, de ebben lépés nem látszik, csak az, hogy ő a gondolataiban elkezd ezzel foglalkozni. Az is igaz, hogy kitartó ebben a gondolatában, tehát, hogy nem tudom mióta tart köztetek ez a kapcsolat, vagy ez a távolság, de ez úgy látszik, hogy ez megmarad benne, mert nagyon fontos vagy az ő számára. Ennyit ennyit mutatnak a lapok, erre lehet számítani tőle. Köszönöm, hogyha itt voltál, ha megnézted, és köszönöm, hogy ha lájkolsz, feliratkozol, ha egyénileg érdekel a te életed, vagy a te sorsod, akkor keresd nyugodtan az elérhetőségen. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!